Halló, sziasztok! Nem tudom, hallatszódok-e, mi történik? Ja, várj, nincs is csevegésem. Külön böngészővel kell megnyitnom a csetet. Azt a szentét neki. Na, majd kipróbáljuk, hogy ez működik-e. Érdekes. Na, szóval igen, sziasztok! Remélem hallható vagyok. Kicsit nyomok a gainen. A gain. De egy gyökér, hogy nem tud a Streamlabs-üzélni direktbe chatet nézni. Meg semmit. Ha. Ez elég fogykós. És akkor a YouTube-ot még tanulnom kell. Csetelek egyet magammal gyorsan. Aha, legalább kiírja. Az jó hír. Ja. Szóval lassan kezdődik a Dev Direct. Kíváncsi vagyok, hogy mik lesznek. De úgy látom, még kicsit korai vagyok. Még mindenki alszik. Vagy nem tudom, már alszik. Jaj. Ahogy nincs társaság, addig böngészgettem azért. Próba. Szia Berta Péter. Próba. Kipróbáltam, mert nem YouTube-oztam még, vagy YouTube-on keresztül nagyon régen streameltem. Még nem is tudom, mikor streameltem. Szerintem Falconnal soha. Az a mindig Twitch-en. És most így nekünk tehát szimpatikusabb ez a terep. Ez a YouTube-osdi. Hali-hali. Bocsánat, sokat fogok krákogni. Mert leszokóba vagyok a cigiről, és krákogok. És kölgök meg ilyenek. Közben itt elfoglaltam magam, mert és megint rá vagyok kanyarodva itt a veszteségmentes zene hallgatásra, és van egy ilyen kis lejátszóm, és ahhoz gyűjtök most zeneszámokat. És azt böngészgettem itt, amíg nem jött senki dumálni. De most már nem böngészem, mert itt vagy dumálni. Hát kíváncsi leszek, hogy mi lesz ebből a dev cuccból. Állítólag azt írták, hogy nem lesz 1 óra sem, mert annyi dologgal nem készülnek, és hogy ilyen helyzetjelentéseket fognak csak bedobni, tehát hogy mi hogy áll. Nagyon remélem, hogy az Indiana Jonesról látunk valamit. A címét ugye azt már korábban így leakelgették. Ez mi az a hang? Valami történt. Ja igen, Pasadena feliratkozott ránk. Nagyon jó. Köszike. Jó, még szoknom kell ezeket a hangokat, bár lehet, hogy ezt lenémítom, hogy ne örüljek meg menet közben. Ja, szóval igen, tehát ezen a direkten elvileg az lesz, hogy kapunk egy kis Hellblade 2-t, reméljük megjelenési dátummal együtt. Kapunk egy kis Avovedet, ami nekem nagyon tetszik. Ugye az ilyen fantasy FPS RPG-s téma az Obsidiantól. Azt hiszem az Obsidian 4, nem tudom mi lesz még, meg Indiana Jones. És az Indiana Jones az, ami engem nagyon-nagyon izgat. Gondolkoztam rajta, hogy egy picit előbb bejelentkezek. És játszok, mert itt nézegettem a gépen, hogy mik vannak rajta, ez a Potato gép, amiről streamelek. És itt fönt van még az Indiana Jones and the Infernal Machine című játék. Nem tudom, hogy mond nektek valamit, de az ilyen
nagyon nagy coolság volt annó. Machine. Indiana. Micsoda, 8 óra alatt végig lehet durrantani a játékot, de király? Na, majd egyszer. Inkább ki is próbáljuk, hogy nem vagyok-e túl hangos. Ez a játék, ez Time to go to work. igazi immediate lesz. Amúgy, tehát ez konkrétan az eleje a játéknak. És tök jó, hogy így lenyomod az első chapter-t, vagy hát nem a chapter-t, hanem a legelejét, akkor utána jön be a főcím. Az a kicsit Indiana Jones, és most nyilván nem fogok tudni, nem látom. De mindegy, higgyétek el, hogy így jön elő ilyen nagy intrós. Szóval azon, hogy által mondom picit elő. Az amúgy full Tomb Raider klón. És egy az egybe. Tényleg egy az egybe az. Ez a Tomb Raider 2 meg a... Jött ki talán? Nem is tudom mikor jött ez ki. 99-ben. Valami ilyesmi. És tényleg egy az egybe. TR klón. Látod? Hát még a húzás mennyisége is, hogy távolsága is gyakorlatilag ugyanaz, mint a másik. Vagy mint a Tomb Raider, úgyhogy Tomb Raider meg, bocsánat. De nekem Tomb Raider marad még világ, úgyhogy bocsássátok meg, legyetek szívesek, mert ezt annól így tanultam, így okoskodtam ki, és ez meg is marad. Hey, ez meg az... Mint a régi Tomb Raiderekből volt, úgyhogy nyilván vagyok a géphez képest, akkor azt jelenti, hogy a gép hangos. Tehát akkor ezt visszateszem. Így jobb esetleg, vagy így meg már túl hang a desktop audio. Erre valami akciósabb részre átugrunk. Hopp, na ott lett volna akció. Halló, Erik! Még vehetek belőle? Több hang kell belőlem. Így? Vagy ez már sok, vagy kevés, vagy jók vagyunk? Tök érdekes, mert magától átállítgatja magát a izé. Well, look at this. Még mindig halk wings and all. Not bad as priceless treasures go. Alakul? Az az érdekes, hogy a podcast felvételi hangunk vagyok már konkrétan. Várj, akkor még tolok a gainen. Ez így meg már lehet, hogy sok lesz. Hagyjam a hangom is a játékból még. Jó, hát akkor a játék az már majdnem... Jó már? Túlnyomom itt a dolgokat, aztán megsüketültek. Ja, Infernal Machine, és tök jó, hogy lehet kapni egyébként Steamen, és ilyen valami bagó pénzekért lehet kapni, csak az a baj, hogy annyira klánki szerencsétlennek az irányítása, hogy így mindig így visszadob. Ja, az iPad-edre kellett adni hangot. Ja, jó van. Szivacit érted. Hulk vagy Pipp. Kiderül, hogy nálad van a cica. Baszki, de kéne játszani ezzel az izével, Infernal Machine-nel. Na majd az új indie játékkal. Tényleg ez még nem kezdődött el? 3 perc múlva. De izgi. Jaj. Ez most nekem is hangos. Na. Hogy nem tudom, hogy ez pletyka volt, vagy pletyka, vagy... ezt akkor be is zárom. Pletyka, vagy ezek ilyen tények, hogy tényleg lesz Hellblade. Szegény ember Tomb Raider-re. Nem volt amúgy az rossz. Inkább ez a férfi Tomb Raider. Inkább a Proto-Uncharted, hogyha a játékot nézzük. Nyilván, ha meg azért nézzük, a lore-t, akkor meg ugye az Indiana Jones az annak a kopintása az Uncharted. Szóval ez így lehet így össze-vissza kötögetni. Én amúgy így tökre szerettem egymás mellett tudni a Infernal Machine-t is,
meg a Tomb Raidert is, mert a nyilvánvaló hasonlóságokon túl azért egy teljesen önálló jogon saját lábon megálló játék volt annó, ami kurva nehéz volt annó. Hali Márk, Hali. Morty volt, nekem nem tudom, hogy jól mondom a nevedet, de neked is Hali. Nagyon jó volt, igen, és másodposztőbb, igen, pontosan. Az már árkádosabb volt, a Emperor's Tomb, a Staff of King az meg aztán nagyon popos volt, mert az ugye le volt ilyen atomra egyszerűsítve a PSP-s irányítás miatt, de én végigtoltam azt is, meg azt hiszem az Emperor's Tombot, és az Infernált nem. Az nagyon nehéz volt. Az ugye ez a tipikusan kimérős platformer volt még, mint a régi Tomb Raiderek, a tankkontrollal, meg mi egymással. Ide adnék belőle valami izét, ilyen remake-et. Nem. Igen, az Emperors az rohadt jó ment nálam. Rohadt jó ment. Azt is behúztam amúgy Steamen. Az is fönn van. Tök király. Hello, mi Pasadena? Soha nem feleded? Ezek ilyen beégős dolgok voltak. Én nálad a Drakánra csodálkoztam rá. Amúgy most ma előjött a Drakán, és akkor így agyaltam rajta, hogy baszki, milyen király is volt, hogy nyomtad a Drakánt. Nem hangos nektek, vagy hogy van most hallható a hangom, vagy túl hangos a hangom, vagy túl halk a másik, vagy túl hangos a másik, vagy mit tapasztaltok? Jö, a Drakán 2-t az PS-en toltad. Azt PS-en toltad, meg abban volt valami game breaking bug, és azt te ki is fogtad. Egyetlen egy bug van a játékba, baszki, és ezt pont kifogtad. Na. Lássuk a medvét, gyerekek. Mi lesz itt? Mi lesz itt? Hát ez csoda volt PS-en. Most néztem róla izéket éppen, gameplayeket, és nagyon-nagyon király volt. A üzé is. Emulátorban meg főleg, mert simít rajta még egy kanyart, úgyhogy... ez várj, milyen nyelv? Nem kell. Picit tolokra az én a hangerőn. Már ugye a konferencián, vagy mi ez. De tényleg csak egy nagyon picit. A nénik meg a bácsik fejlesztik a játékokat, lássátok! Azt a bácsi milyen tele van energiával. Nekem lenne ennyi energiám, mert kipordítottam volna a világot a sarkába. Cigány kerekezik itt munkaidőbe. Értjük, hogy milyen vidám dolog dolgozni a Microsoftnál, vagy az Xbox főhadiszállásán. Szóval Ninja Theory, Oxide, Obsidian és Machine Games. Az Oxide vagy Oxid? Kisebbségi karika. Igen. Halipongi, Csáko. Obsidian, Avoved. Na nézzük. Vagy nem az lesz? De az lesz, nem? Nem az övéké. De. Welcome to Obsidian Entertainment. I'm so proud to share with you our upcoming fantasy action Halljátok? RPG, Avowed. Avowed. Avowed is an adventure De into the kurva heart jól of néz ki ez a the játék. Lands, a frontier at the edge of the known world, where you must put a stop to a mysterious spiritual plague and discover Fongi, a elhiszem. secret at the heart of Én is the behúztam. Lands. Úgyhogy félek a hétvégétől én is. Vasárnap szerintem ez lesz a fő dolog. Hello there, Ceni is megjött. Kicsit mehet hangosabbra a videó. Így mondjuk, hogy még. It's colorful, it's vibrant, it's strange. It's one of the most incredible settings in the world of Aora. There's going to be a lot of great secrets to discover, one of which has a really personal connection to you as the player character, and you're going to have a great time getting to know those secrets and leaving your mark on the world.
And when it comes to encounters, our combat brings the best of the moment-to-moment fun that comes with action-oriented gameplay and the depth and breadth of choice that you get with an RPG. Ez egy ilyen izének néz ki, Here to talk more about combat is Gabriel Paramo, gameplay director. Ami nekem szól. Here at Obsidian, our team's overarching goal is to empower you with choice. So we developed a flexible combat system that allows you to quickly swap from spellcasting and sharpshooting to melee combat. We want to give you the freedom to mix and match your loadout to fit the way you want to play from moment to moment, uninterrupted. For all battles, you can combine a variety of weapons, attacks, and abilities for tactical advantages against a wide range of enemy types. It's not just hacking and slashing. You're making real-time decisions about when to use your abilities, powerful melee attacks, blocks, ja, amúgy nem jön Siege FPS, csak robotok ne legyenek benne, mert Erik ezért Gellert kap róla. If you choose to approach combat with a one-handed wand, it feels quick and snappy when dealing damage to enemies at mid-range. Using the Tanglefoot ability, you can stop enemies in their tracks, giving you the opportunity to focus on weaker or tougher combatants in an intentional and controlled manner. It's important to pay attention to the types of enemies you're dealing with. Some units are extremely defensive, some are brutishly difficult, and others you must make sure you prioritize where their healing capabilities will put you in a tough spot. To help with the different encounters you will face, we provide customizable loadouts that can be quickly switched during combat. That means you can play however you want. Equip a sword and shield and charge into battle. Ilyenekre használom a Steam Deck-et, csak eltántorítottak or even dual-wield wands to feel like a gunslinging mage. Robotok bányában, FPS nézetben, hallod? Ostorra. Mileg utálta a fegyvered, Erik? Rakjunk már ezt egy ilyen ultimate kombót. Roxford nevel, de a pálca. Choices for how to build and progress their envoy in the world of the living lands as they get to know the game and the story and explore the many diverse regions. Some quests in Avowed will have you make difficult decisions with profound consequences. Like this side quest you may encounter in Shatterscarp, the third region you'll explore on your journey through the living lands. As you're exploring, you come across the bodies of these fallen soldiers, and as you explore the remains of the battle, it's up to you to determine who, if anyone, is at fault. Just the four of us. Manu, Kiri, Naoki, and me. Training under Captain. Hát jó, ez olyan erős double-A-nek tűnik, nem? In other words, you're a gang of vigilantes. Not that I'm one to judge. Nekem nagyon tetszik. Here, take my badge. Take everyone's. Tetszik, hogy nem ilyen basszúskardozós, hanem varázslós basszúskardozós. Making the right choice isn't always what it seems. We embrace moral nuance and gray areas, trusting players to make tough decisions in complicated Valamilyen ránéztem, és az jutott eszembe róla ilyen sci-fi tévéfilmek a 80-as évekből, mint a Kedves ellenségem, meg ilyenek. Azt olvassátok el, amúgy kurva jó, meg hát nézzétek is meg úgyis jó. Look, I can't face those monsters alone, but I have to know if anyone else made it out. Of course he did. Sergeant Asui never has a thought he won't say out loud. So what did he tell you? That Captain ezt a játékot jó pozícionálják be a lobbyba, that I was a dumb baby? I heard it all often and loudly. Akkor ez tök jó lehet. Wait, if you found Sergeant Asui, why is he not here with you? What happened? At the end of the quest, you have a choice. When you confront Private Naoki, if you believe the story he's told you, you can hand over the badges and let him go back home. You're right. Real battle isn't something you can prepare for, is it? It's not my fault. No, they should have never have camped in the cave. I'll take the badges. I'm going back to Thirdborn. But if you confront him, if you believe that he fled the site of the battle as an act of cowardice, then he might challenge you to a fight to reclaim his honor. Either way, when you return to town, you'll see the consequences of your actions and the choices you made during this quest. Creating an immersive experience like Avowed is anchored in the world we build. Art director Matt Hansen and the team have worked to create a unique, ahhoz képest, hogy ugye sokáig nem colorful, hallottunk and évekig dynamic ebből az Avowed-ból semmiről, semmit. Most végre rakták elénk itt rendesen gameplay-jel mindennel. We found inspiration in a wide swath of real-world cultures, helping us create a unique RPG experience. By contrasting the vibrant with the dull, or verdant spaces with sickly ones, we can better deliver complex emotional experiences for our players.
The Living Lands is a continent of untamed valleys with widely varied biomes, from luxuriant forests to volcanic wastes. And each of those regions itself is a conflux of storied landscapes. All of the regions have a lot of special things associated with them, but I have a deep place in my heart for Shatterscarp. As you're wandering the wastes of Shatterscarp, you might notice off in the distance a vibrant jewel of color. By transitioning from destitute, muted tones of a wasteland of sand and marching in towards a beautiful oasis, there's the opportunity there for life, for adventure, and even a little danger. We hope you've enjoyed this look at Avowed. We're thrilled to share more about the game in the coming months, and we can't wait for you to explore the Living Lands when Avowed launches this fall. Viszont van delay rendesen, úgy látom. Wow, de király ez a grafika. Na. 2024 leesésébe fog jönni. Teljesen jó. Hát PS-re nem jön. Ceni, beszívtad. Több mint egy double A. Hát igen. Nagyon király volt. Most jön a Hellblade 2. Mindjárt kapunk egy megjelenését is. Ugye, hogy most azért mondom, itt a Pongi írja, hogy elkapta. Szerintem is egyébként tök fasza. Hi, I'm Don Matthews, studio head here at Ninja Theory in Cambridge, UK. Aztán a UK akartam mondani, hogy ez centus bazzeg. And the team is working hard to bring you an unforgettable journey into Senua's unique world and her battle for survival, where we have once again combined high fidelity and immersive presentation. With a shorter, narrative-led experience that focuses on the things that we really care about, and that we hope you care about too. Annak ez az első rész is nagy lógáson, pedig ez még Game Pass-ben is benne van, hogy csak volt. Van. Senua is back with a new quest. She wants to stop the Vikings who raided her village right at their source, in Iceland. But not just her quest has changed. Senua herself has grown since the first Hellblade. She's made peace with her past and is no longer in such fear of her visions and voices. While the Furies are still her constant companions, she encounters new people along the way, some of which will value her unique perspective, and others who will reject it. Little by little, this settlement. Mondjuk engem könnyű legyűgözni, tehát hogy mint ugye én nem vagyok ilyen RTX meg RT meg mit tudom én fan, úgyhogy engem sem mozgott meg, elhiszem, hogy jó meg ilyenek. Az első rész az valamiért úgy érzem, hogy azt itt neki kell menjek, de valamiért úgy érzem, hogy nem lesz a szívem csücske, de annak mindenképpen neki megyek. Hangok azok biztos kurva jók. Hallom, hogy legendás az elsőnek is a hangberendezései. Senua is a Celtic warrior who experiences psychosis. Kétszer kidobtak a puzzle-ök. Hearing voices and having unique beliefs about the world around her. To bring Senua's perspective of the world to life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of psychosis. What does that mean? It's terrifying. Players will find themselves traversing beautiful and hostile environments, seeking answers from patterns and signs that Senua sees in her own unique way, and battling through encounters with enemies that will push Senua to her limits. Majdnem FIFA-t mondtam, Final Fantasy. Most
fülesbe vagyok nyilván, és egy elég frankónak fűnnek ezek a hangok, de... Bocsánat, csak csuklok közben. We spent a lot of time planning the motion capture shoots, thinking of what events would be good to bring into this fight. Like, how can we make this fight feel different from the previous fight? We have all new combat for the sequel. One of our key goals was the ability to actually tell a story throughout it. It does feel very different from the first game, but it's very brutal and you're very invested in it. Senua isn't a superhero. She's fighting for survival, and we want the player to feel her struggle in every step of her journey. We want the player to always feel like they just scraped through, just survived it. Mel knows Senua better than anyone, better than I do. Her instincts are amazing, and she really doesn't need much help from me. Kemény melók vannak ebben, és itt is a modellezés. So I get to watch the actors and see all the beautiful expressions on their faces, and then I have to wait a little while, and then I get to see that all again in game, in costume, on location, everything. It's a great experience, a great process. Every discipline in the studio is unified in achieving a deep level of immersion to help suspend your disbelief hogy ez is ezért ilyen valami mentális pszichó dolog, ami hiszem, hogy tehát na igen, tudom, értem, megértem, de nem biztos, hogy szabad időmben ezzel szeretnék foglalkozni. Igen, a Silent Hill elég lesz, de hát ez nem létező játék jelenleg még, úgyhogy én már Silent Hill 2 tagadó lettem, sőt Silent Hill tagadó vagyok. Amíg nincs kézzelfogható bizonyítékunk, addig bocs. Valaki az én munkámat fikázná, így szerintem kinyírnám. Hallod, fikázzák azt, hidd el nekem. Az enyémet is mindenkit fikázzák, csak nem tudunk róla, addig jó. Én kiröhögném egyébként. Surround yourself in a three-dimensional space. Még attól függ, melyik munkámat, hogy hát nem tudom, milyen számít munkának. Press X to suffer, ja. Resonic Pro Beta. Every single sound has the potential to be binaural, so everything is specialized around you, and it's a jó, Senua, nem tudom mi. De nehéznek tűnik. Már úgy érte, hogy nem difficulty-nek, hanem ilyen lelkileg megterhelőnek. Sanua. On the music we are working with Hailun, which for me is a personal privilege because I really admire them. We feel their craft, their meaning in the music. It really connects with our game and elevate it to something really special. We are also working with a heavy metal singer, throat singers, and our very own Furies. They sing so beautiful, and we add that binaural touch of music. So this all creates a very immersive and a very special and unique experience. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. And that's our aim in Senua's Saga Hellblade 2, is to not only see where Senua goes next, but to deliver something really meaningful for our players. My hope is that they will really connect to Senua as a character, and even if they can't really relate to what she's going through, maybe they know someone that relates to that character and they can then understand that person better. Well, I don't want to sound cheesy, but in a way I'm Senua, right? She exists and doesn't. It exists through all of our work, through every ninja. So we all are Senua. And we are creating this character that grows and grows and grows and grows and keep growing and keep changing. So that makes it real. I'm so proud of the love, care and passion our team here at Ninja Theory are putting into Senua's Saga Hellblade 2. Our hope is to not only create a game that is great to play, but to craft an experience that leaves you thinking and feeling. From our combat gameplay through to our action set pieces, from our cinematic scenes to our puzzle solving, everything is crafted in service of Senua's journey. A journey that you can embark on May 21st. Na, az gyerekeket, ez itt van mindjárt, május 21. Nem tudtunk release date-et, nem? Ez új info. Tök király.
Ez is úgy látom Microsoft cuccok hozzá. Ja, hogy aztán töltés, mert lemerül a cucc. Ja, bocs. Jó, a handheld, na. Még nem ezért be. És fogadjunk, nem a Machine Games lesz most, mert az lesz a legvártabb. He? Square Enix. Na mit kapunk? Egy kis meglepike. Jó pofa mondjuk. Úgyis a Machine Games lesz az utolsó, mert az lesz a legnagyobb durranás. Square Enixnél mi készül? Ez valami új bejelentés. Xbox players. My name is Masaru Oyamada, producer for the Mana series here at Mana széria. 聖剣伝説 Visions of Mana の情報を Xbox ユーザーの皆さんにいち早くお伝えできる機会をいただけて大変光栄です。コンソールゲームとしては約17年ぶりとなる聖剣伝説シリーズの完全新作。聖剣伝説シリーズは1991年ファイナルファンタジー外伝として誕生して以降、マナと聖剣をめぐって描かれる愛をテーマに個性豊かなキャラクターたち、心に響く楽曲の数々、武器の特性を生かして戦うアクション RPG としてこれまでに17作発売され長らく愛されてきました。本作は30年以上の歴史あるシリーズの最新作となるため、これまで培われてきた聖剣伝説としての世界をしっかり感じられるものを目指して鋭意制作中です。Ma lesz-e instant release? Hát, hogyha ezt a manát instant release-elnék, ez kurvára nem az a játék, amire gondoltam. Tehát ez most már ARPG. Tehát ez nagyot ütne amúgy, hogyha ez most instant release lenne. Instant release. Mana Sonic TV-n tolnád. Szeni, bazd meg. Állj a sarokba. De metál a passzi, figyeled? Kínál a lakótelepen, érted? Bőrjakóba. from Gretz. I am so happy to introduce the newest game in the Mana series to Xbox players. Ennyi, elmondta a teljes angol tudását. Ahogy ez tök jól nézett ki most. Ez ilyen Japán Blade. Jó, aha. Igen. Mindjárt megszól az Operation Ja, egyszerűen mi van veled? Összeszedted a humorzsákat? Merda! Jó. Ez attól állatosabb lesz szerintem. Ezt tudod, hogy mi lehet? Amúgy a Melda nem félrelövés, van az a Hyrule Warriors, vagy milyen jóisten sorozat, ami ugye ilyen kisebb szkópucumó, és az volt ilyen Zelda világban játszódó, de ilyen kicsit gyerekesebb téma. Zelda Series-es. Nem biztos, hogy only lesz. Ezt tetszik, amúgy. Most valamilyen rá vagyok indulva erre is, meg a Sandlandre is, tehát hogy ezek az ilyen stilizált, rajzfilmesebb, kicsit ilyen cel-shaded feelinges szumókra. Közben itt egy kis mozgást fogtok hallani, mert elzsibbadt a jobb lábam és a seggem is, ahogy ülök a széken. Kicsit muszáj helyezkednem, mert a Dev Direct végére le fog esni a seggem. Egyiptomi mitológián alapulunk, nagyon jó. Úgy csinálok, mint aki el tudja olvasni a krikszklasszokat. Nem baj, Szeni, add ki. Inkább így, mint hazamész, azt elvered az asszonyt, hogy valami. Igen, a Morpheus kabát, igen. Tényleg egy musical score, mert hogy a Mana játékok azok ilyen legendások voltak, legalábbis a fő részek, arra emlékszek, hogy
az ilyen nagyon nagy királyságnak volt kikiáltva annó. Úgy csinálják, mint aki szakértő lenne egyébként, pedig kurvára nem. Mert csak tudom, hogy miről van szó. 新たな試みとしてフィールドの探索からバトルまでをシームレスに体験できるよう今作はインタラクティブ hogy tévé megy a streamcelni, és akkor ezt most hallotta a párod is. Üdv innen is, szia! 探索中の BGM がバトルに入った瞬間アレンジが切り替わる様を実際に聞いてみましょう Hétvégén Yakuza bazzeg, drogot csempész, vagy árul, megy a kocsmával, veri körbe a ellenfeleket, vagy ezeket a, hogy mondjam, a rivális bandáknak a tagjait. Action RPG 聖剣伝説のアクション部分が強化されています。Action RPG 空中でのアクションがバトルの鍵となっており、武器での攻撃だけでなく魔法での攻撃も可能になっています。そして本作ならではの特徴として聖剣伝説シリーズではおなじみの精霊たちがいますが、その力を宿した武器を使うとバトルを手助けしてくれるようになります。精霊によっては様々な特性の違いがありますので、その効果とともに聖剣伝説の世界らしい不思議な力で爽快なバトルを楽しんでいただけます。 Mondjuk az szokott lenni, hogy ja, Tesco gazdaságos Nvidia-t szó, tényleg ez is mindig annak is ezért bőrgyakó az, de figyelj, föl van húzva az és a gallér is, hogy... De még az Ink galléria is. 感じてもらえる作品になるよう小山田君を中心にチームのみんなが頑張って作ってくれていますので、ぜひ発売日を楽しみに待っていてください。私自身もプレイするのを楽しみにしています。聖剣伝説シリーズとして初めて Xbox ユーザーの皆さんにお届けする本作聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナは今後も様々な情報をお届けしていきますので、ぜひご期待ください。この夏この忘れられない冒険を Xbox ユーザーの皆さんに楽しんでいただける日が今から待ちきれません。 Visions of Mana. Ó, nyáron jön. Tök jó, tök jó. Vajon ezek lesznek, vagy ez lesz izébe? Game Pass-be? Elpofáztam, lehet, hogy mondták el. De amúgy tök király lenne, ha lenne Game Pass-be. Na. Azt, ha jól emlékszek, hogy egyébként a Mana sorozatnak most volt valami remake-je, azt hiszem pont a Secretnek, és azt hiszem az valami szarul sikerült. Welcome to Oxide Games. We founded the studio in 2013 with our decades of personal experience building some of the most beloved strategy games of all time, like Civilization V. We came together to create something new and innovative in a genre we all love. Ara History Untold is the game we've dreamt of making. Ara is an homage to historical gamers, strategy gamers, 4X gamers. It features all the depth and gameplay fans of this genre love, where you'll explore the world, expand your nation, govern your people, and engage with your rivals on the international stage. But it isn't just more of the same. With Ara, we wanted to challenge some of the preconceived notions about the genre, push it forward in a modern, empowering, and truly compelling and approachable way. For example, we have over 100 instruments on display in the office, which are all things that we purchased in order to add to the soundtrack and expand the game and make it really good. Csávó most jön ki a klotyóról, tudod? Hi Dan. Ja, bögre alapanyag, igen. That's Dan. We started in his Balázsék biztos, hogy mennek majd vele egy karikát. It's been an amazing process to see from concept to completion. Igazából nem néztem, lehet, hogy ők lehet, hogy nem streamelnek, nem tudom. Game engine, questioning our design assumptions and prototyping out features. Rediscovering what made us fall in love with strategy games. Jól néz ki, nekem nagyon tetszenek az ilyen izék, amiket Erikkel mindig emlegettünk, ez az Age of Empires, meg az Age of Mythology, meg ezek a cuccok, ezek az ilyen zöld, ilyen izét, meg a... Én nagyon szerettem a Caesar 3-at is, meg a Fáraó volt még, ami ilyen volt. Volt még egy valami ilyen városépítős volt. Caesar 3, bocsánat, nem Caesar, nem menőzünk itt, hát
Tomb Raider, ugye? Tomb Raider. Ja, szóval igen, szerettem ezeket a játékokat, itt szerettem, csak a világ összes ideje nem elég rá. Poénból rákeresek, hogy mondjuk az Age of Empires, most így tökre így jól hangzik ez a Age of Empires 4, ugyan mennyi ennek a gameplay, a játék ideje. The living world isn't just a map. It reflects the Tomb choices Raider, players make over the course bögre of the game. streamel. They can see everything from the settling of the wilderness to cultural influence on architecture over time to the thousands of citizens living their lives and reacting to the changes. Hirtelen nem jutott We want eszembe players to feel like they're truly occupying the world, leading their people as they thrive and grow. Core to the vision of Ara is our philosophy of rule how you want to rule. And no feature better exemplifies this than the prestige 28 system. óra. Amúgy ez nem is olyan vészes. Mondjuk ez nyilván csak a main story. Hullozni akarod, akkor 107 óra húr. The prestige system gives players the chance to decide what kind of leader they want to be. Na ez biztos, hogy ezzel én nem fogok játszani. Tehát az, ahol már ilyen világtérkép van, ott az már elvesztett. Mecha Warrior. Ja, értem, hogy az ilyen mindenen átívelős téma. Királyhaja van ennek a csávónak, lehet én is kiőszítettem valaminek, ha már úgyis őszülök, akkor legyen, ha már úgy legyen kövér. They're hard to build, but worth it, giving huge prestige bonuses and game-changing abilities to the nation that constructs them. És mindjárt megjelenik tankon. Another aspect of Ara that I'm personally excited about is our crafting system. The crafting system offers a unique az a baj ezekkel egyébként, ezek a közösségi, tehát ezekkel a happeningekkel, hogy itt vagyunk, nézzük együtt, beszélgetünk, nem tudom. Megy a gaming, és ilyenkor mindig így elkap, és ugye ezek az eventek általában ilyen későn vannak. És hogy így ilyen elkap egy ilyen gépszi, hogy az meg játszani kéne, kurva élet. Tudod, így nekiállok, és így ilyenkor éjfélig hajnalig tudnám tolni most. Tehát most lenne kedvem földobni a Age of Empires 4-et, és így belerázódni. Mert az mennyire lehetne? Tényleg azt lehetne kontrollerre irányítani? It rewards players who can see the strategic outcome of all their collective decisions, and not just the individual ones. I'm proud of the work that's gone into our simultaneous turn system. Many strategy games have players azért tetű vagyok, mert itt a csávó, vagy hát ezek az arcok itt nyomják nekünk a életük művét, a játékot, minden, én meg itt istenítem az Age of Empires 4-et. Jó, az is végül is, tehát Microsofton belül maradtunk. This system makes Ara just feel more real. In a typical strategy game, nézem a Percy Jackson-t és az Olympusiak villámtolvajt, vagy nem tudom, már elfejtettem, hogy van ez, és oda passzol az Age of Mythology. Amúgy is jött most valami HD remake. It's not easy sifting through all of history and picking what to include. For Ara, we wanted to offer a fresh perspective, so we looked at cultures and societies throughout the millennia with the broadest lens possible. Where this approach really shines hát, is in our multikulti mehákkal, meg mongolokkal, mindennel együtt. Or prominent government figures, but leaders come in so many different forms. They're thought leaders, scientific and cultural prodigies, and many more. Each leader in Ara has a number of special abilities determined by their personality traits, as well as a powerful and unique leader trait informed by their contributions to world history. With a diverse global roster, we know players will find leaders that they will want to play. And even a few that may surprise them with how fun it is when those leaders are handed the reins of power. Tehát ha bonyolult matematikai számításaim nem csalnak, akkor azután az Indiana Jonesról fogunk hallani valamicskét. It gives us that priceless perspective from the people we're making Ara for, you. Building the game alongside real players has given us that critical player feedback. In the end, we believe this makes for a deeper connection between the players and the game. One of my favorite examples is when we first introduced the concept of dangerous wildlife to the game. Tipik olyan játék, amit annyi idő megtanulni, mint egy nyelvet. Igen, amúgy, meg hát annyi rendszer van benne, ilyen fejlődés, olyan fejlődés.
külön a vezetőt, meg külön még a gameplay, meg a mit tudom én. Azt mondod már, ez 10 már volt? Annó. Kb. 2 éve, 2025-ös release. Halljátok, tudjátok, mi lenne nagyon durva, ha ez lenne az instant release. Ha így kibasszák az utcára az új indie játékot, csak így tudod, hogy ja, akkor így nyomhatjátok is otthon benne Game Pass-be. Tudom, lehetetlen gyakorlatilag, túlságosan nagy franchise ahhoz, hogy ezt meg tudják játszani, vagy megjátsszák, de álmodni csak szabad. Ara. Hát 24 leesésébe ez is jön. És akkor jöjjön az est fénypontja. Bár a mana játék is tök király volt. Meg az a WoW is nyilván. Megint lesz Guest, vagy nem, most Machine Games jön. Na nézzük. De izgi. És ez ilyen stratégiai játék. Till Uppsala, Sverige, här hos Machine Games. We are really excited to finally be able to share our work on Indiana Jones. Since the first film came out, Indiana Jones has always represented the ultimate adventure. Even today, it's one of the most iconic franchises in pop culture. Run the dating sim, bazd meg. You aren't just playing as Indy, you are Indiana Jones. You will see through his eyes and experience a journey that we hope lives up to the proud legacy of Indiana Jones. When Todd Howard first told us about his vision for the game, we knew we would be a very good fit to help bring it to life. I've wanted to make an Indiana Jones game forever. I'd had this idea for what it would be like and the story, what Indy was going after, what period of his life it was in, what kind of arc he was going to have. And as the years went on, I thought, who would be like the best studio in the world to make this? And it was my friends at Machine Games. Windows 3.1-re adták ki, volt Yoda Stories-ba is ilyen. And being, a little bit nervous because ablakba futott Indiana Jones, and kvázi ilyen light Zelda volt. Overwhelmingly positive, and just that excitement has bled through the whole project, and they have just been so trusting and supportive of everything that we want to do with the game. It's been a long time. I've been a fan of this my whole life, and I couldn't be more excited to show you what the team here has been up to. Let's take our first look at the new Indiana Jones game. Na, ez az. Let me tell you what you are missing. És Indy néger lesz. While you were playing your pointless game, I was playing you. You're wondering if maybe you should have built yourself a life of meaning. Ránézek is Wolfenstein ugrik be. Dead and forgotten in the sense of Africa. Mondjuk ezek az arcok kicsit gagyikák voltak, de szarok rá. És Erik, ez FPS. History. Just different ways to interpret the past. Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs. Scattered and buried. Just waiting to be found. You can't just run away from your problems, Indiana. Watch me. Hát ha váltani lehet majd. Amúgy igen, ez hangulatos. Throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. Jó lesz If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle. Ez az apukám. I've had run-ins
friends with these guys before. Trust me. It ain't a walk in the park. Okay, then. Let's see if you can keep up. What do you mean if I can keep up? Patron of the fallen angels. Protector of the Circulimani. The Great Circle. And the Great Circle. You have any idea how old that was? Na, date? Indiana Jones is such an iconic character, and he means so much to so many people. Everyone here at the studio has their own indie stories and memories. Tényleg lehet, hogy 20-25 lesz a vége még. Most of us grew up with his adventures and have been fans of the movies and the character for years. He's a brilliant archaeologist. He's a charismatic everyman. He's passionate and determined. And for us, he's synonymous with adventure. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Our game is all about putting you in Indy's shoes, letting you see and feel what he sees and feels. For us at Machine Games, we do that best through first person. It's the ideal perspective to bring you into the rich, exciting and interactive world we've built. We believe that being up close and personal to the adventure is key, making each action feel like your own. Whether it's cracking your whip, solving puzzles in ancient temples, or seeing your knuckles go bloody in a fistfight, all of these moments are much more intense in first person. But we still want you to have those moments. Jó, van a modderek úgyis megcsinálják majd TPS-esre is, úgyhogy Erik majd PC-n tolod. Majd kölcsönadom addig a sajátomat. Bár nem hiszem, hogy el fog futni rajta. Indiana Jones and the Great Circle is set between Raiders of the Lost Ark and the Last Crusade. Tök király. When our game begins, Indiana is working at Marshall College. He wakes up in the middle of the night to the sounds of a break-in and rushes to confront the thief in the college museum. The mysterious giant of a man makes off with what seems to be a historically insignificant artifact, sparking Indiana's curiosity. Who the hell are you? Following the trail, Indiana heads to the Vatican, hoping to learn why this particular relic was stolen, and discovers that things aren't what they appear. He starts pulling at the strings of a mystery, and it all unravels until he has no choice but to see it through to the end, whatever the end may be. Itt a térkép is. Kalap, ostor, oldaltáska, minden adott a sikerhez. Anyád, mi van a füledbe? It wouldn't be Indy if he wasn't using his wits to get through the situation. Kocintost kiöntötte. The most authentic De jó, mert itt vannak új izők is. Is the one that makes you think first. Sure, there will be some obstacles that will be more easily overcome with új the game, hogy arra gondolok, hogy új footage van, nem csak az, amit a trailerben mutattak. But I think most of the time you'll have more fun and, to be honest, a more genuine indie experience by finding more clever ways to solve a problem. We always want to be offering more solutions, whether it's trying a different path through the environment to get around enemies, observing enemy patrols and using them to your advantage, or using the tools at your disposal, like the whip. It's an amazing global adventure, with action propelling you through your journey. We have these really diverse environments for you to explore. Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids of Egypt, the snow-peaked Himalayas, and beyond. We look carefully at each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as possible. We love creating rich, vibrant worlds, and in this game, we also had the goal of making it feel like a true cinematic Indiana Jones adventure. One of the biggest ways to do that is with the music. Ma melyikről nem hallotta? A játékról, vagy az Indiana Jonesról?
a composer who's been able to capture Williams' essence with his score for The Great Circle. Én is aggódok egyébként, tehát azért a Machine Games az elég jó játékokat rakott le. We also take a very movie-like approach to things like cinematics. We're very physical with our production style. We use a lot of stunt actors. Things like this help us bridge the gap between making a game and making a movie. And of course, our characters do a lot to help bring the world to life as well. Next to Indy, Gina is our other main protagonist. Where Indy is pursuing answers just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. Gina is nem is baj, nincs benne több ismerős szereplő a filmekből, mert így akkor tud egy új lapot nyitni. Mindig, tehát ez végtelenség lehet ezt folytatni. And they'll need each other in order to get to the bottom of this mystery. Okay then, let's see if you can keep up. Fine. What do you mean if I can keep up? We always love our villains and think we might have found our favorite one yet in Emmerich Voss. He's this intensely psychological man. He's obsessed with the human mind and manipulating it. He's highly intelligent and the perfect foil for Indy. They're both brilliant people compelled by their passions and obsessions, but driven down wildly different roads. Ja, jó fog futni, igen. Under your skin like he gets under in the skin. It's captivating. Rohadt élvezetes játékok voltak ezek. PS4-en játszottam mindet, kivéve... One of our mottos for Indiana Jones and the Great Circle is adventure first. But in every indie adventure, there are always those moments where he finds himself in the action. That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and gunplay. Az Game Pass-be toltam, azt hiszem. How you approach any given situation is up to you. You may choose to sneak around an enemy patrol, or maybe you'll just pick up a shovel and whack them on the back of their head. Lehet magyarózni, and when you can't use your wits, you got Indy's most iconic tool. Just like you see in the movies, one of our goals has been to make the whip as fun and multi-purposed as possible. We want it integrated into every aspect of the game. You can use it as a traversal tool to make your way around the environment. You can use it as a distraction. Elég faszán néz ki, és tök jó, mert el lehet így terelni vele. You can absolutely use it in combat. Everything you'd expect from Indy's whip, and hopefully a little bit more. Puzzles are a key feature in our game. The spirit of discovery is so important to Indiana Jones. Obviously, there are a handful of puzzles on the main path, but a lot of the puzzles are optional and are just there for the players who want to experience them. Epic traps, small secrets, and hidden puzzles that blend right in with their surroundings. One thing I love about our game is the level of interactivity that we have. We have this world of mystery where anything could potentially hide a secret. The more you look, the more you'll discover. Ezt nem kellett volna onnan levenni. Indy bácsi. Sose tanul a hibáiból. I want to thank you all for joining us for our big reveal of Indiana Jones and the Great Circle. Machine Games is known for creating these roller coaster experiences with huge set pieces, surprising twists, and immersive narratives. It's exciting for us that we have been able to stay so true to the Indiana Jones franchise and create such an authentic experience while still being able to showcase what makes us us. We are making a game for everyone, whether you are very familiar with the franchise or not. Because at the heart of Indiana Jones is an incredible adventure, and I think that's something everyone wants to be. Yeah. I'm also very excited to announce that Indiana Jones and the Great Circle will be coming later this year. I cannot wait to share more soon. Kurva jó. Kurva jó. Megy ő magától Todd-Howard, tehát nem sok haszna van, nem? Tehát hogy csak így már nagyon nem csinálgat ő még bármit is. Azt tudom, hogy olyan alapköve volt a izének. Game Pass. Ott van a API. Game Pass. Hát... Ő hát az izének volt alapköve, nem olyan Skyrim, vagy melyik... Miket Bethesdánál volt ő ilyen nagy kujon.
Outro. Ez, figyelj gyerekek, azért ez mennyi 3-4 órás cucc, azért itt voltak finomságok. Tehát az Avowed, a Mana cucc, meg ez az Indie, ezek nekem így vitték simán. Is it animals, children and game developers? Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. Core to the vision of Ara is our philosophy of rule how you want to rule. Stay happy! Creating an immersive experience like Avowed is anchored in the world we build. You aren't just playing as Indie, you are Indiana Jones. Indiana Jones, tök aranyos, tök szeretem, hogy így mondja. Ez kurva, te figyelj gyerekek, 5 játékból nálam 3 betalált. Ez igen erős arány. És mind idén jön. Tehát, hogy ez így... Fú... Mondjuk, hogyha az Indie az kijön dobozosan, már pedig gyanítom, hát mert azt tudja most már így az LMV-k után. Azt lehet, hogy úgy kéne berángatni. The Great Circle. Meg kell jegyezni, el ne felejtsem, hogy így hívják a játékot. Ez tök hossza lenne izére mondjuk. Karácsonyra bedobnák, nem? Elég hossza lenne. Tesónak lesz valami global reveal-je. Ennyi volt? Fú, de szar volt. 9 perc múlva jön a tesónak a global reveal-je. Igen, ne gondolkozzál, vedd meg. Tehát, hogy én azt mondom, hogy tehát ugye nekem S van, és az árához képest ez tök jó. Én ezt az egyet sajnálom a izébe, hogy tehát egyrészt ugye majdnem, hogy fel annyiba kerül, mint egy vagy hát fel annyiért is meg lehet már szerezni majdnem, mint egy X-et. Ami hiányzik belőle nekem az az, hogy a vagy a lemezezés most, de átlagban nem annyira hiányzik. Tehát, hogy azt a néhány cuccot, amiket most így juttattam, most például nem kéne elővegyem az Ovant, akkor tök jó lenne ahhoz, hogy forzázzak, de most, hogy elő kell venni 2 játékért, most azt mondom, hogy ja, oké, legyen így. Hát, a kicsi terhely nekem az nem. Tehát figyelj, van fönn így is, hogy 8 játékom. Egyet tudok egyszerre játszani, tehát nekem az nem. Az problémás volt, amikor félbehagytam 1-2 dolgot, de akkor meg ugye el kell kezdeni mérlegelni az embernek, hogy vajon miért hagytam félbe. Akkor lehet, hogy inkább letörlöm a picsába, mert úgyse fogok játszani vele. De például ilyen volt az Atomic Heart is, hogy a release day-en felraktam, és akkor ilyen 3 hónapig ott volt, foglalta helyet, volt vagy 90 giga, vagy 80, vagy 70, vagy valami ilyesmi, nem volt kicsi, és 512-es tárhelyből kb. nem tudom, mennyi 380-at lehet használni, vagy ilyesmit, és azért az ott fájt, de tök fölöslegesen volt rajta, tehát hogyha az ember így jól végig gondolja, akkor egyszerre 1-2 játékkal játszik, ami ilyen nagyobb, meg egy rakás kicsit még mellé tudsz rakni, mondom, van fönn vagy 8-10 játékom így is, úgyhogy én szerintem a helye az nem olyan fű, de most például az X vagy a PS5-nek ugye annak van kurva nagy tárhelye, kurva nagy, hát nekem az terra, és tele van az is, és egy rakás olyan játék van fönn, amivel tudja, hogy nem fogok játszani, mert beleraktam 20-30-50 percet, és csak ott rohadt fönn, hogy jó van, majd folytatni fogom, majd nem fogom folytatni, csak ott rohadt fönt az és foglalja a helyet. Tehát most mit például ott van a Final Fantasy 16, nem tudom, 90 giga, ott figyel, hogy mi van. Fél éve, vagy annyi, hát de van annyi, nem tudom, de kb. Ott van fönn a Gran Turismo Sport, nyáron nagyon sokat nyomtam, 20 órát, azóta ott pislog, és így néz rám, hogy mi van. Nem fogok velük játszani, tuti, csak ott rohadt fönt 200 gigányi. Semmi, gyakorlatilag. Na mindegy, szóval ez csak az én véleményem, hogy szerintem a tárhely az nem, a teljesítményt én annyira nem
mivel hogy én nem vagyok erre így ráállva, hogy nekem minden 4K 60 FPS-be kell, hogy menjen, és RT, meg BT, meg KFT, meg TT, meg CT, meg MR, meg minden lófasz legyen benne, ez engem kurvára nem érdekel, és így ez miatt nekem a grafika elvileg rosszabb megjelenítése sem probléma. Nekem a lemez meghajtó hiánya, ami kicsit probléma időnként, de most a problémát is azért definiáljuk, hogy a probléma az, hogy nem tudom megoldani, vagy kell 10 percet foglalkozni, hogy meg tudjam oldani. Tehát ez már csak a lustaság kérdése részemről, úgyhogy én még mindig azt mondom, hogy a Series S volt az egyik legjobb árértékarányú konzolvásárlásom ever, főleg amennyit én tavaly toltam vele, főleg az év első felébe, iszonyatosan sok cuccot végigverettem rajta, a Game Pass-t azért egy elég jól megéltem, és valószínűleg miután az Ellent végigtolom, a Devil May Cry-t végigtolom, a Forza 3-at végigtolom, meg mi van még? Ja, meg ugye a Diablo 4-et megvettem, de azt majd csak apránként. Ezeket, ja, meg a Robot Zero-t végigtolom, akkor utána visszamegyek az S-re, és elkezdem a Game Pass-es dolgokat szépen így pörgetgetni. Például a Forza Motorsportot. Mert akkor ezek szerint kell a hely, mert jönnek itt a finomságok majd GP-be. Igen, tehát a Series S és a GP az ugye együtt egy ilyen nagyon jó árértékarányú cucc. Tehát most 4000 pár száz forintot fizetsz a GP-re havonta, abban benne van az EA Access is, meg benne van ugye a Game Pass, most már Gold az talán nincsen, tehát hogy nem kapsz így játékokat havonta, ha jól emlékszek, az megszűnt, de igazából mindegy is, és az egész konzolt meg tudod venni, nem tudom, kb. 100 000-ért most. Ha múltkor használt piacon gyerekek jött szembe 45 000-ért, meg ilyenekért, tehát hagyjuk már, jelen generációs konzol, érted? Tudsz rajta játszani a legújabb játékokkal, nyilván kompromisszummal, bár kinek mi a kompromisszum, de ja, tehát hát kinek mi? Most mondom, a lemezezés miatt én is bánom egy kicsit, hogy nem az X-et vettem, de akkor, amikor én ezt vettem, akkor pont volt ilyen, tehát ugye PS5-öt nem is lehetett kapni akkor, mert akkor volt ilyen nagy izé. A Series X-ből, ami megjött volna karácsony előtt, az helyileg volt kapható, és az kurva drága volt, mert az ilyen, hát nem akarok hazudni, hogy akkor mentek 220 körül talán, vagy 2 körül, és ez meg 240 volt, vagy tehát, hogy valami 30-40 000-re drágább volt a helyi boltban megvásárolható Series X, ami viszont ott volt. A másik, ami meg olcsóbb lett volna online, az meg nem jött volna meg karácsonyi, PS5 az esélytelen volt, és akkor így lett Series S, amire pont kifogtam ugye akciót is, és gyakorlatilag 127-ért vettem 2 joystickkal, szállítással, ilyen kuponakciósan alzáról. Úgyhogy az ilyen teljesen kurva jó befektetés volt, 130 rugóért érted, és rengeteg jó cucc van rá. Tehát én szerintem baromi jó kombó. Ha nem akarsz lemezezni, meg nem érdekel a 4K, meg egyébként jó grafika van egyébként is, de a még jobb grafika nem érdekel, akkor és kicsit. Nekem az volt a lényeg, hogy pici pénzzel be tudjak szállni a jelen generációba, mert már maradva éreztem magam meg ilyesmi, és akkor így ezt találtam így a legjobb megoldásnak, mert amúgy az előző generációban is még olyan szintű elmaradásom van, meg az előttibe, meg az előttibe, meg az előttibe is, hogyha nem lenne jelen generáció, vagy nem lenne következő generáció, úgy mondom, még mondjuk 15 évig, én akkor is bőven el tudnám magam foglalni milliárd egy címmel, úgyhogy ja, csak simán nem akartam így már, be akartam lépni az internetbe, az újba, és hát ezt találtam a legjobb, mert PC-t azt nem akartam venni, tehát nem 100 000-eket nem akartam költeni erre.
Aztán végül néhány hónappal később csak megvettem a PS5-öt is. Hát így, hogy elmeséltem életem történetét, szerintem lehet, hogy vehetünk lassan egy könnyes búcsút, így este 10 órakor, vagy nem tudom, kit érdekel esetleg a The Elder Scrolls Online-nak a global reveal-je, ami nem hiszem, hogy MMO-s így nagyon van köztünk, vagy aki mégis, akkor bocsi, mert nem tudtam. Nem tudom, az Elder Scrolls Online-ban mindig azt érzem, hogy gyerekek, bazd meg, Elder Scrolls 6-ot, azt csináljátok, azt nyomjátok neki. Mert ha már 15-szer alattátok a Skyrim-et, ha csináljátok már még valamit, amit még 15-szer el tudtok adni. Mondom ezt úgy, hogy imádom a Skyrim-et. És azért fikázom őket csak, mert szeretnék már egy új Elder Scrolls-szal játszani. De hát ugye tudjuk, hogy fejlesztés alatt van már 3 éve, de még nem látunk belőle lófasz se. Nem baj, az indie is így volt sokáig, de ma megtört a ég, és nem lehet, tehát én tök elégedett vagyok. A mai loottal nagyon elégedett vagyok, úgyhogy így lassan így le is zárnám ezzel a szeánszunkat. A TV-szobát becsukom, bezárom a lakkozott szekrénybe a tévét, és akkor megy mindenki a csicsikálóba, vagy hellblade-ezni, ugye, kinek mi. Jó van, hölgyeim, uraim, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Discordon majd azért diskuráljunk még erről, hogy kinek mi a véleménye, kinek mi volt a szimpatikus, nem szimpatikus ebben az egészben. És ennyi, köszi, hogy itt voltatok. Innentől kezdve YouTube-ozni fogunk, tehát a bazd meg. Elnézést. Tetére rárakjuk a chipketerítőt, így van, és a tévét a Commodore 64 mellé bezárjuk. Ja, szóval innentől kezdve YouTube-ozni fogunk, nekem ez így szimpatikusabb most jelenleg. A Twitch az már annyira csöcsös, faros, takaros lett, hogy én nem lóbálok lőcsöt, úgyhogy nem szeretnék oda olyan közegbe tartozni. Köszi még egyszer mindenkinek, jó éjszakát, és sziasztok! Hol a faszban van az egér?